Ábrahám áldozása Izsáknak hátán rőzse köteg, és én hozom a lángot az ében. Szent bérced, uram, rideg meredek, Szikláin az űrbe fölértem. Kifullad a mell, elcsuklik a térd, Megroskad, aki a csúcsra fölért, Metsző nyilalás a szívében. Elhoztam a kést, és egy fiamat, hogy törlődjék az adóság. Mágjámon a lángoszlop kifakad, mint ágon a nyíló rózsák. Ott fönn mindent beborít a halál, ébren csak a hűség csillaga áll, hűs csillagod állandóság. Parancs a dördülte az ég, Izsákom, kicsi cselédem áldozzam néked. Nem hiszi még, hogy atya a gyilkosa légyen. Tiéd a legbölcsebb akarat, jó tetteiden szeplő nem akad. Érzem, vallom, de nem értem. Kérdezte Izsákom, édesapám, itt vagy te a tűzzel, a késsel, de hol van az áldozat? Édesapám, kit vágsz? mit vágsz le a késsel? Feleltem néki, gondos az úr, kis bárányt küld ide áldozatul, azt vágom majd le a késsel. Gyermekgyilkos mindannyi szülő, nem lévőt létbe berántott, és meghal, aki a világra ki ő. Te ez így, legyen áldott. Parancsod, uram, kit egy gyönyörén megöltem már, másodszor is én öljem meg egy gyermeki zsákot. Parancsod, uram, szentség nekem, nem kérdezem én, mi végre. Pengémet a torokra teszem, pernyén sercegjen a vére. Majd hajnalod újra fejemre hull, s mint elszáradt fa, magtalanul, tárulok a sugaras ég. Tudom én, de nem érthetem. Im nyílik a mennyek boltja, és éledez örvend, zeng a szívem. Gödöjét küldtél a bokorra, minket fölemelsz, és áldozatul értünk ártatlan gödöje hull vergődve a vérbe.